Csácsúj csőt, ezt a csokoládé! Szavaztok gyerekek, ülve a csatornán, először is bocsánatot szeretnék kérni tőletek, hogy minden nap van ebből videó, de annyira rákattantam, és úgy várom, hogy végre elkezdődjön a kampány és a free mode, szóval tudjak normálisan gazdálkodni. Szeretném már letolni ezeket a tutorial részeket, ugye ezeket az oktatóanyagokat, viszont egyébként szükség is van rá, mert ugye azért eléggé összetett ez a játék, tehát hogy nekiállsz így free módba játszani, akkor nem biztos, hogy annyira átlátnád az egészet. Na, ebben az oktatóanyagban a Combine-t és a Gerinhof Maze Star Horizon kukorica adapter viszed ki a földre. Itt aktiválod a munkamódot és a cséplőgépet. Kihajtod a fejlécet, elvégzed a munkát, fordul és kitart a lelkesedésed, akkor a mező többi részén is. A kukorica cséplés csak akkor szabad végezni, ha eléri a 80 BBCH szintet, mivel a kukorica csutkák addig fejlődnek. Tehát a bartakarítás előtt feltétlenül ellenőrizd, hogy a növény valóban kellően kifejlődött-e, ellenkező esetben termés gyenge lesz. Na, itt már kapásból egy adalék, ugye, amit egyébként nem nagyon kell nézni farming szimulátorba, hogy meg kell nézni, hogy elérte ezt a 80 BBCH szintet, tehát kifejlődtek-e a kukoricának a csövei. Na, szállj be a klassz tukán 570-be. Csodálatos, gyerekek, nem tökölünk, pörgetjük a sorozatot. Oké. Egyébként írta valaki, hogy az nem hozzá csatlakozott valami, hanem fölhajtotta a kombájn, ugye a ferde behordót, ha jól sejtem, akkor így kell ejteni, ferde behajtót. Hancsa 21-es mezőre, a cross vario gabona fejlécekkel ellentétben a Gerinhof kukorica adapterek behajthatók, mivel a fejléc összecsukva sem nem haladja meg a maximális szállítási szélességet, ezért a kombájhoz rögzítve is mozgatható, ahelyett, hogy speciális szállítóra raknád. Az igen, gyerekek. Ez azért elég brutál, nem? Na, vágjunk bele a lecsóba, megyünk ki akkor a 21-es földre, megmondom őszintén, azért a kilátás az nem a legbarátibb. Gondolom azért egy ilyen felvezető autó vagy valami szokott lenni ezelőtt, vagy nem tudom, azért az így eléggé epic, nem? Körülbelül úgy nézünk ki, mint valami Star Wars-ból szökött jármű akár. Na gyerekek, most jön valami szembe velem. Öcsém, meneküljé testvérem! És tök imádom, hogy lehúzódnak, meg így menekülnek. Figyelj, jön, lassít. Meg az durva, hogy jön, megfelelő sebessége, és lassít. Tehát tényleg nem az van, hogy így farming szimulátor esterséges intelligencia, jön, érte 80-na, és pontosan előtte méterre nulla. Így megáll. Konkrétan ugye meg si nem mozog, nem tudod arrébb tolni, meg semmi. Itt ugye van fizikája ezeknek, és hát... Igen, jó, és egyébként nem vagyok farming szimulátor ellenző, meg nem akarom mágiára küldeni, meg semmi, csak azt viszont nem tudom elhallgatni, amiben jobb ez a játék. Biztos, hogy van egy csomó minden, amiben a farming szimulátor 25 is jobb. Mi a pöcs? Gyerekek, mi történt? Ez most hova? Mit csinál? Mi történt? Az konkrétan ott volt egy traktor, és megy el. Hát nem inkább ide kellene volna jönnie? Mi történik itt, baza? Basszus. Azért ez a fordulni, azt sem nem látod az elejét. Még hogy egy izével, még hogy egy A8-os Audi-val nehéz fordulni, hogy nem látod az elejét. Hát ennek igen. Ennek azért van. Annak meg akar elszélni érdekében, hogy a vágó beleütközön a fülkébe, annak kihajtása előtt először kisé le kell engedni. Ja, mert ugye, hogyha egy kiengedném, akkor így letépném a fülkét. Aha! Érted? Ez is tök jó. Meg van magyarázva, hogy miért ez a sorrend. Meg még a kombány munkamódba kapcsol. Brutál, nem? Nagyon jól néz ki. Imádom. Igen, várjuk meg még kihajtódik. Ja, egyébként érdekes kommentek jönnek. Volt egy srác, aki írta, hogy ő már játszik így a karrier módba. És találkozott hibákkal. Például csak az... kettő darab műtrágya fajtát tudott eltárolni, és emiatt nem tudott csinálni semmit a harmadikkal, ami benne volt ugye a műtrágya szórójában, és nem tudott ezzel mit csinálni, el kellett adni neki a műtrágya szórót konkrétan. Meg volt valami olyan is neki, hogy a munkás elakadt, a bunker csillóban is nem tud vele semmit csinálni. Ezeket elolvastam, csak azért reagálok rá, viszont úgy nem akarok érdembe reagálni,
hogy véleményt mondjak róla, mert én még nem jutottam el addig, és mindenképpen el fogok addig jutni, és fogok ezekre figyelni. Ez tényleg, ez a sorozat egy ilyen teszt is. Tehát kritikát fogok mondani minden olyanról, ami nem tetszik, meg ami hiba. Szóval igen, ez nem egy ilyen felszopás, én nem kaptam ezért se pénzt, meg semmit, én ráakadtam erre a játékra, és nekem ez tetszik, egy csomó minden, ami benne van. Szóval, hogyha nem fog tetszeni, és fogunk hibákat rengeteget találni, lehet, hogy fogunk találni, akkor azt mindenképpen fogok arról is beszélni. Jó srácok, várjál, be van csukva az ajtó? Be van csukva, jó hangos ez az valami. De így még nem akarok érdemben reagálni erre, mert ugye nem jutott el addig saját tapasztalataimból, hogyha meg fogom látni, hogy mi lesz ezzel, akkor mindenképpen akkor majd fogok reagálni, srácok. Hogy de jól néz ki. Szuper! Szuper, truper! Még az első soron. Egyébként az a melós, az miért ment el? Az érdekes. Ez itt hagyott, mint a Eba szarát, mondhatni. Egyébként itt alul vannak ilyen gyors billentyűk, látjátok? Van egy ilyen hardbar, amire ki tudsz rakni akármit. Tehát nem muszáj, gondolom ki tudod rakni akkor azokat a dolgokat, amiket szeretnél, mondjuk ugye ebből a radiál menüből. És várjál, mik lehetnek azok? Most ezt meg kéne nézni. Azt nem tudom, hogy még. Várjál, mindjárt. Közben én itt ezt megnézem, hogy az mi. Pótkocsi hív. Pótkocsit tudsz hívni. Oda néz, az ötössel tudsz hívni pótkocsit. Pótkocsit el tudod küldeni. Igen, egy pótkocsi tovább. Igen, megállít és ezért. Akkor konkrétan tudsz a telepről hívni te pótkocsit, ugye? Ez valahogy akkor így értelmezzem. Hogyha van éppen felvett munkásod, és éppen mondjuk munkaidőben van, akkor őt ide tudod hívni. Ma hátra akartam nézni, de hát van nekünk monitorunk, ne vicceljél. Ja, úgyhogy oké. Okay. Hát egyelőre én nem hívok pótkocsit ide. De mi van, ő fog, például, hogyha, na várja, egy csomó minden. Annyi kérdésem van, hogy az őrület. Mármint ezt így most, hogy mondjam, így magamhoz. Ja, meg írta egy srác, hogy ő viszont brutálisan tetszik neki. Például az, hogy ő kormánnyal játszik, és ráadásul egy olyan pedálsorral, ami van kuplung. És mondta, hogy, vagyis írt a kommentbe, fú, rendesen félek egyébként, tök ilyen nagy, érzem a súlyát ennek a gépnek, nekem az valahogy nagyon bejön. Na, el akarom mondani ezt, a srác írta, hogy olyan kormányzettel játszik, amiben van kuplung, és rohadtul élvezetes, mert tényleg kell váltani, kuplungolni, és hogyha kuplungot benyomod például, akkor rendesen megindul a gép, hogyha kuplungot kiengeded, akkor motorfék van, úgyhogy jó, tök jó meg van csinálva ez a full szimulátor jelleg. Tényleg sok komment jött, rengeteg komment jön a videókhoz, nagyon sokan írják, hogy igen, hát sajnálatos, hogy inkább igénytelenség hódít teret magának, és nem az igényesség, mármint abban, hogy mennyire részletes valami. És valamilyen szinten igen, az is közrejátszik szerintem, hogy a Farming Simulator úgy, ahogy van, úgy is megfelel, azon kívül, hogy sajnos nincs nagyon más, mert hogy nagyon egyszerű és nagyon könnyen kezelhető, nagyon kézre áll, nagyon letisztult, viszont ugye ez annak is köszönhető ez az egész, hogy mondj, nem ezt akar, várjál, fölemeljük. Ez annak is köszönhető, ugye, hogy tényleg van egy 20 éves múltja, és konkrétan az emberek már szinte 100%-ig megszokták az irányítást. Na, menjünk. Most ez a gép az visszajön, mert nem nagyon látom, hogy visszajönne egyébként. Ja, úgyhogy jön rengeteg pozitív, rengeteg negatív komment jön. A negatív komment kevesebb, viszont ez most aggaszt egy kicsit, amit írt az a srác, hogy azért vannak hibák, de tényleg, hogyha lesznek is hibák, akkor is az, hogyha találkozni fogunk, akkor ezt ki fogjuk kritizálni. Ugye nagyon sokan felhozzák azt, hogy ez a játéknak a fejlesztése befejeződött. A modok készülnek hozzá nem sok, vannak néhány retrogép, vannak újabbak, nem sok. Van térkép is egyébként, nem sok mod van hozzá sajnos. Viszont szerintem látjuk benne, hogy van potenciál, hogy ez a játék jó. És ezek a készítők, hogyha azt látják, hogy azért van érdeklődés a játékuk iránt, tudom, hogy nem egy underground videós fogja megváltani,
a világot azzal, hogy csinál erről videót, de hogyha ennek hatására mondjuk 20 ember megveszi, és esetleg ő az a 20 ember, vagy az a 100 ember, akinek ez tetszik, vagy legyen 1000 ember, mert látom, hogy tetszik sok embernek, elmondja az ismerőseinek, és azok közül is lesz, aki megveszi, és azok is elmondják az ismerőseiknek, mert ugye ez a játék nem is volt felhájpolva, nem volt nagyon marketing kampánya, nagyon, nagyon fű alatt van, és ezért nem is nagyon ismerték meg. Sajnos ez is nagyon nagy hátránya volt, és ez is okozta azt, hogy nem lett népszerű, mert egyébként annál népszerűbbnek kéne lenni, mint amilyen, sajnos. Na szóval, ez egy folyamat. És hogyha nem teszünk semmit, én mindig azt vallom bármiben, mindenben, hogy egy nagyon pici dolog is nagyon sokat segíthet. Sokan azt mondják, hogy nem tudom, hogy a segíteni valakin valami apró dologgal, az mit ér? Nem ér semmit. Én úgy gondolom, hogy minden apró dolog lehet, hogy úgy befolyásol egy embert, vagy egy folyamatot. Tudjátok, van ez a pillangó effektus, azt annak nevezik, hogyha lehet, hogy Japánban egy pillangó megrebegteti a szárnyat, akkor lehet Európában VR lesz belőle, mert olyan folyamatokat idéz elő. Ugye minden dolog, ez pici dologgal kezdődik. És lehet, hogy nem lesz hatása, de valamennyi hatása biztos van. És lehet, hogy épp az a pici hatás kell ahhoz, hogy a készítők így vakarják a fejüket, és tudod mit? Csináljunk belőle egy második részt. Ami a második rész csak annyi lesz, Farming Simulatort már nem kell bemutatni, hogy fogják ezt a játékot, kibővítik a megfelelő dolgokkal, belepakolnak tényleg dolgokat, várjál, B, rendben. Most, hogy a kombány megtelt, áttöltjük a pótkocsiből. És öt, várjál be. Várjál. Hívjuk ide, vagy nem tudom, 5. És megnyomtam az 5-öst, most ide jön? Várjál, pótkocsi hívása. Gyere ide, testvérem. Nem jön ide? Úgy gyerekek, ez miért nem jön ide? Valami nem stimmel. Hát bazza, én akkor ezt összecsukom, azt oda visszamegyek, vagy nem tudom. Bazza, ez itt hagyott, mint az ebaszarát. Mi a lejárt a munka ide? Na! A második rész az annyiba telik, tényleg, amikor megvan már egy ilyen alap. Ez egy tök jó alap. Hogy fogják és hozzákezdenek... Baze, föl van a melve, várjál! Le kell engedni, úgy kell összecsukni, mert különben nem jó. Figyelni kell erre. Bele akar a izébe, kabinba. Igen, kicsit megreformálják, kicsit esetleg dobnak azok is egy néhány shadert rá, hogy legyen köd, mert a köd az nagyon fontos. Tesznek bele még gépeket, esetleg megnyerik a néhány céget még licenszügyileg. Sajnos attól is egy kicsit félek, hogy ugye a Farming Simulator az úgy benyúlta a licenszeket, ki tudja, hogy nem-e kötött olyan szerződéseket, hogy ilyen monopól helyzetben van bizonyos cégeknél, úgy van megködve a szerződés, hogy megveszem a licenszet, másnak ne adjátok el, érted? Előfordulhat, hogy vannak ilyen megállapodások. Mindegy, ezt engedjük el. Tényleg, második részt megcsinálják, kibővítik, esetleg dobnak rá egy másik marketing kampányt, most már azért megmondom a frankót, szerintem nagyon elég elégedetlenek az emberek a Farming Simulatorral. Kijönne ebből egy második rész, kicsit feljavítva minden mechanika, hát nagyon nem kell feljavítani egyébként, inkább az, hogy több gép legyen benne, több map legyen benne, figyeld. Most szándékosan egyébként azt akartam, hogy itt karambolszunk, hogy reagálta volna le, de mindegy. És akkor már is talán a második rész jobban befutna ebből. Mert ugye sokan azt itt nagyon temetik, hogy jaj, mert ugye hát eznek vége, ennek a játék, ez már nem fejlesztik, meg nem... kiadnak egy Farming Simulatort, 22-t, aztán nem fejlesztik, mennyi év telt el basszus a 25-ig. Aztán mit, kiadták hozzá három DLC-t, vagy kettőt, vagy nem tudom mennyi DLC-t raktak hozzá. Na mindegy, de azt akartam mondani, várjátok, melyik oldalon van nekünk a cső? A bal oldalt, ugye? Oldalt. De, hallod, ez itt pihenget ez a munkás. Nos, köszönöm szépen testvére, hogy itt... Te nagyon-nagyon rafinált egy ember vagy, várj, most oda kell állnom. Jó, kiengedem a csövet. Hát öcsém, te aztán jó megszívottad itt a népet, ne haragudjál meg, várjál, nem jó. Oké.
Kiengedem a csövet, ezt valahogy odaállok, meg akkor meg kéne nézni a monitoron azt, hogy akkor jó van. Egyébként ez rohadt, jó, ott a kutya, ott a kutya. Várjál. Figyelj, ez, aha, ja, túlságosan izében van. Ez egyébként ez marha jó, hogy van izé cső kamera. És pont emiatt... Várjál, nem ezzel akarom. Ezzel. Jó, és üríti is. Ja, közben meg itt szerintem odaálltam a tankoláshoz, aztán azért itt akar tankoltatni. Igen, úgyhogy ennyi mullana egy játék, érted, hogy lehetne ebből még kihozni valamit. Úgyhogy nem szabad eltemetni teljesen, nem szabad így hozzáállni szerintem. És amennyire dühösek a Farming Simulator sorozatra, brandre szerintem az emberek sokan, hogy nem nagyon akarnak fejleszteni. Igen, csövet behúzzuk. Jó, és akkor mehetünk tovább, ez kihagyást nyomok erre természetesen, mert már vissza nem megyünk. Oké, menjünk ki a főmenübe, és megnézzük, hogy egyébként mi legyen még, mert most nagyon belekeveredtem most ebbe, ez valahogy szívügyem ez a játék. Mi ez? Igen. Egész növényi szílás, tökarműfő betakarítása. Megtanuljuk, hogyan lehet a füvet és más növényi szílás feldolgozni. De várjál, ezt nem csináltuk már, gyerekek. Nem ezt csináltuk, várjál, fű és széna betakarítás, kaszálás, rendképzés, széna begyűjtése. Ez az izé, ez szerintem volt már, nem? Ez növényi szillás. De miért adja be még egyszer? Vagy mi a pecsön van? Betakarítás, céplés, állítás, kukorica betakarítás, fű és széna. A fű és széna, és van egy egész növényi szillás. Az lehet, hogy más. Jó, hát akkor megtanuljuk, hogy lehet a füvet és más növényi szillás. Zsá feldolgozni. Jó, hát akkor csináljuk, mindegy. Lehet, hogy ez nem ugyanaz, mint amire én gondolok. Nagyon hasonló tutoriálok vannak, nagyon sokszor. Egyébként volt nem egy ember, aki írta, hogy újra kezdődött néhány tutoriál. Hát lehet, hogy egyébként nem újra kezdődik, hanem nagyon hasonlóak vannak. Ugye ez is lehet, hogy ugye volt már egyszer, hogy kaszáltunk füvet, és mégis most is azt hiszem, hogy kaszálni akar elküldeni minket. Igen. Most jó kibeszéltük ezt a Farming Simulator dolgot. Ez mi a szar? Gabona betakarításával ellentétben egész növény silózó esetében a termést nem tárolják a betakarított tehát kombány... Ez is volt már, nem? Ez volt már, nem? Gyerekek, hát arra se vegye meg, akkor lehet, hogy tényleg igazatok van. Ez a kukoricát fogjuk... Így bazza, mi volt ez? Nem. Láttad, hogy nem ugyanaz? De ugyanaz, bazza. Most sem vegye meg. Ez a kukorica? Nem a kukorica. Nem a kukorica, ez teljesen más. Ez kaszálunk konkrétan. Hát majdnem ugyanaz. Az a baj, hogy nagyon gyakran majdnem ugyanazok a küldetések mennek. Igen, azt észrevettem. Hancs a 14-es mezőre. Ide vagyok hajrva. Állítsuk, munkamódban nézzük meg ez mi. Ja, ez egy ilyen kaszáló. Összekevertük. Én azt hittem, hogy az kezdődik újra. Tudjátok, a kukorica dolog. Oké, és meg is jött a csávó. Hát ez nem lesz egy olyan nagyon bonyolult. Jó van, megjöttünk. Közben beszélgetünk, jó? Végig kell nyomom mindenképp a tutoriál sorozatot. Engedd le, igen. Ez érdekes, hogy a füvet is tudjuk így. Hát én nem tudom, ez érdekes, nagyon érdekes. Jó, megyek! Ne dudáljál, nyugodj meg. Ez viszont sokkal jobb megoldás, mivel így akkor nem kell. De így neki is adhatnám az állatoknak egyből, ugye? Csak most bunkersilós dolog lesz szerintem. Viszont ez sokkal gyorsabban tudja, ahol ezt jó tud, gyorsan tudjuk csinálni. Meg egyből, ahol ez jó dolog. Ezt tetszik. Stoj! Ott egy falam, tesó. Íbaze! Bekapta egy kicsit, úristen. Ja, meg föl kell volna emelnem. Egy kicsit bekapta azt a fát. A kosza, vagy nem tudom mi volt ez. Ja, próbálok elég gyorsan így végigmenni ezeken a tutoriálokon, azt azért is látjátok. De jó, mert ezt az eszközt is megtanítják. Figyeljetek, meg kell tanítania. Tudjátok, mi nevettem? Lesz Farming Simulator Kit. És megnéztem, hogy mi, semmi közel Farming Simulatorhoz. Azt nem nagyon értettem meg, hogy ennek miért kellett így lennie. Mármint miért kellett egy ilyen nagyon gagyi játékot
csinálni, de szerintem annyi az egész, mert tényleg egy rettenetesen, hogy ilyen nagyon egyszerű kis valami. Tudom, hogy a gyerekeknek nem kell más. Én gondolom így akkor be tudják vezetni már a gyerekeket, be tudják húzni ebbe a brandbe. Én arra tudok gondolni. Egyébként basszus, az a durva, hogy nem is kell figyelned a melósra, nem? Annyira pro, annyira pront csinálja a dolgot, hogy nem is kell figyelned rá. Ez a legjobb. Tudjátok, mikor jó egy munkás, egy gépi munkás egy játékban? Nem mondom. Akkor, amikor észre se veszed, hogy ott van. Látod? Mert mindig ugyanoda beáll, figyel. És egyszerűen egyből nekiállok mindig dolgozni, nem is várok. De ő simán lépést tart velem. Nem, nincs az, hogy várogatni kell, na jó, állj ide, állj oda, álljam oda. Fasz, nagyon durva, nem? Mekkora király jó meg van csinálva. Ó, de viszont ebből nagyon kevés lesz. Nézd meg, a kukoricában rengeteg volt, ebből meg ilyen nagyon kevés van. Alig gyűlik a gépbe. Mondjuk lehet, hogy máshova is szóra, mint a nagy gázra csinálom. Szerintem, ja, lehet, hogy máshova is szórta. De nem hiszem. Nem hiszem, ebből szerintem nagyon kevés jön ki. Oké, okay, emeljük föl, most az egészet lekaszálltatja velem? Nem, kihagy, jó, oké. Okay. Rendben, volt a közösszönyös takarmányként, vagy biogázüzemben történő felhasználásra a silóban tárolható. Az egész növény szilás bármilyen típusú növényből előállítható. Gyerek, ez el is megy. Hogy hova megy? Leszarok neki. Hát sem, csávó már megy valahova el. Jó, oké, okay. Következő növény szállítás és értékesítése. Jó, pörgessük meg gyerekek, hogy minél hamarabb elkezdhessem hát az ilyen free módod, vagy pedig az ilyen, nem is tudom, hogy nevezik ilyen kampányt. És azt hiszem, hogy azok is kampánynál is vannak valami különálló részek, amiket így végig kell csinálni, hogy mitől el kell érned bizonyos dolgot, és akkor utána mehetsz tovább. Azt hiszem, hogy az se egy ilyen teljesen sandbox jellegű, hanem vannak valamilyen küldetések, vagy valami ilyen szkenáriók. Ebben az oktatóanyagban megismerheted a növények szállításával, tárolásával és értékesítésével kapcsolatos legfontosabb információkat. Először az egyik gabonát a farm silóban letároljuk, majd egy másik típusú gabonát kirakodsz a silóból, és eladod a rakományt a kikötőben. Megtanulhatod azt is, hogyan lehet a legjobb árat kapni a gabonája. Na, pont erre gondoltam, hogy nem nagyon van az állakról szó. Oké. Okay. Dili-vindili. Mancsa silóhoz. Mivel vagyunk? Ez mekkora? Azt a betyár. Ez tele van valami árpával. Azért mondom, hogy nehezen is indult el. Figyelj! Te akarod, C? És ezt hogy kell? Be kell tolatnom? Vagy mit kell? Szerintem be kell tolatnom, nem? Na gyerekek, kezdődik itt a izai a móka. Majd megpróbálok egy ilyen belső nézetben okosból tolatni. Betolatni. Ez mondjuk elég éles szög lett. Hát lehet, hogy nem így kellett volna, hanem... A másik oldalt nem látom, úgyhogy megpróbálok itt igazítani. Hogy billeg ez a pótkocsi, rohadt jó. Igen. Meg vagyunk. Lerakodás? Várjál, nem jó hely, nem jól áll. És ilyenkor mi? Álljon a hajcsos silóhoz. Jó. Mit kell? Még mindig a hajcsos silóhoz. Éha. Egyébként lehet, hogy előre is bejöttem volna. Gyerekek, itt megszorulunk bele. Még mindig nem akarja, hogy... Nem akarja jót. Szerintem ezt elcsesztem, lehet, hogy előre be kellett volna jönni. Ó, hülye gyerek! Baza, be kellett volna előre jönni. Hát, basszus! Egyébként ennyi erővel... Ja, jó. Ő pont a könnyebb megoldást akarta nekem, én meg erre baza bejöttem izéve. Bejöttem toladva. Egyébként rohadt jó vele. Kormánya nagyon adja. Biztos. Van ott kint a garázsban egy kormányom, de az nem egy ilyen pro. Sajnos az idején a farmingosat ezt eladtam. Ja, az a baj, hogyha mondjuk sok játékkal játszasz egyszerre, akkor nagyon nyűgös a kormányt levek felszerelgetni állandóan. Hát ja, ide be kell volna jönni. Ja, hogy ezen át lehet menni? Hogy rohadjál meg. Igen, az összesen 10 silód van, amelyben tárolhatod a betakarítás eredményét. Egy silóban egyszerre
Egy növénytípus található. Ez viszont rohadt jó. Baloldali műtrágyatároló, jobboldali műtrágyatároló. De várjál. Aha. De várjál, a műtrágyatároló baloldali, jobboldali, és a más, volt még egy épület, amiben megint műtrágyát lehetett, nem? Na mindegy, válasszunk ki egy a kettes tárolót. Oké. Okay. És ez tök jó egyébként, ez tök hiteles, hogy hát ugye valószínű, hogy nem összeöntöd, hát a farmingból ugye összeöntesz mindent, azt Isten áldjon. Azt ki, majd kiválogatja a traktoros, nem tudom, vagy pedig fönn a hófehérke. Vagy kinek volt a izéje, hamupipőke? A cipője. Nagyszerű. És most nyisd meg az F1 menüt. Igen. Pénzmenő. Tárolók. Folytatás gomb. Igen. Oké, okay, és itt van az egyes tároló. Kettes tároló. Kettes takarvány tároló. De mi? Nem látom, hogy a tároló kettes. Ja, istáló. Etetővájú. Minden is van. Itt van a síló. Itt van a síló. BGP2-es siló, emésztőtartály, farmfolyékony műtrágya, baloldali műtrágya tároló. Ja, lehet, hogy kettő darab műtrágya tároló van, az mondjuk nem a legjobb. Oké, okay. Erősítsd meg a folytatás gombot. A jobb oldalon látható az összes kereskedő és azok aktuális árai, ahol elérhető, ott a vétel és az adási árak is megjelennek. Aha. A maximális profit érdekében mindig figyeld a kereskedő árait. Jó. Oké. Okay. Folytatás. Zárd be a menüt. Jó. Itt most akkor ennyit tudunk már. F1-jel? Oké. Okay. A pótkocsi feltöltéséhez a csarnokban lévő kifolyócső alá kell állni. Ez haladj kicsi előre, amíg a cső az utánfutó fölé nem kerül és ott állj meg. Igen. Hol van itt cső? Ja, itt a cső. Az a pici kis cső. Igen. Válasz ki a rakodás módot. Igen. És indítsd el a rakodást. Ugyanezt kell, mit kell? Búzát kell kirakadnom? Jó. Töltsd fel a pótkocsit gabonában. A kitűnt költőben eladhatod a gaborát. Mindig figyelni kell az ára, amelyet a gaboráját ajánlanak. Néha érdemes egy darabig tárolni, és csak akkor értékesíteni, ha jó az ára. Jó van. Milyen pici csövön folyik, dikaz? Ez egy kicsit erős, nem? Lóla, hát ez meddig tölti meg? Nem volt valami nagyobb csövünk? Vagy valami csoda? Ez kemény, nagyon. Viszont jó megvan csinálni. Várj, kiszállok akkor, az, azt nem tudom, hogy az megy tovább. Nem megy tovább, ezt úgy utálom. Most aztán basz... Rakodás. Búza, és tovább. Ezt úgy utálom, hogy miért nem megy tovább. Legalábbis itt az animáció az nem volt itt ez a, hogy folyik ki a gabora. Oké, okay, hajtsd a kikötőbe. Jó, akkor stoppoljuk. Nem kell nyírre rakni. Oké. Okay. Jó, várja, ott van a izé, ott van a műtrágya. Hát ugyan ide tolatta be ezelőtt, onnan tudsz betolatni, és ott a műtrágya tároló. Igaza van, igaza van. Hajtsd a kikötőbe. Menjünk. Gyerekek, kenjük neki mind az őrült, jó? Figyeld, kutya! A nyulat fog meg! Kutya! Lol. Jó. Kenem neki. Nem tudom leponyvázni, egyébként nincs ponyva. Mondjuk lehet, hogy ilyen manuálban van, vagy pedig a radiál menübe. Most nem kezd, mondjuk a radiál menübe. Tudja, hogy van ponyva, gyerekek, nem hiszem, hogy nincs ponyva. Tükörállítás, ajtónyitás, felső izegyítás, kormány előre-hátra, baze, alig akar menni föl a lejtőn az a gép. Ez a fölemelés, az a fölemelés, fények. Ja, nincsen szerintem. Lehet, hogy kivennék, akkor le tudnám ponyvázni, de egyébként nagyon nehezen megy az a gép. Hát ez nem egy nagy tattor. Ja, majd külön részben mindenképpen szeretném a modokon végigmenni, hogy milyenek vannak, kipróbálni őket, lesz ilyen mod teszt hozzá.
szeretnék egy ilyen sorozatot hozzá. Szeretném ezt a játékot a megérdemelt helyén kezelni, mert én úgy érzem, hogy azért megérdemli azt, hogy valamit foglalkozunk vele. Vigyázz, haver! Haver! Beszartál, mi? Ezt nagyon bírom. Ugye kiugrik a motor, úgy megyünk. Itt van a kikötő. Egyébként még ez a map is ugye újdonság nekem, szóval még nincs igényem arra, hogy most más mapokon játszak. Bazze! Fúhúhúhú! Hát ez majdnem felborult, lol. Mennyi izé van még vissza tutoriál? Már nagyon játszanék, már nagyon kipróbálnám. Figyeljetek, megint megcsináljuk ezt a beröntést. Azt a betyár, gyerekek, ha majdnem fölöntöm, most ez kisebb volt. Na, hát jó. Ja, erre kell végigmennem, mert egy irányú egyébként, nem véletlenül jövök erre. És kacsak, ugye? De előbb-utóbb ezt föl fogom dönteni. Dik az? És tényleg kikötő. Basz, és erre kell végigjönni. Tényleg. Mert egy irányú, erre itt végig így lehet jönni. Egy darab úgy van. Jó, inkább finoman basszus, mert tényleg burolgatom itt fel a gépet. Ezt még jó lenne egy a tutoriál végén feldönteni. Kíváncsi lennék, hogy kifolyt el belőle az anyag, vagy valami. Na, adjuk el, adjuk el. Megjöttem. Oké. Okay. Folyik. Folyik a gabona. Jól néz ki egyébként, de úgy hullámozva folyik. Nekem ez tök tetszik. Oké, okay, gratulálunk, most már tudod, hogy kell tárolni az oratás eredményét és jó pénzt keresni. Ha az árak megfelelőek, ne felejtsd el, mindig figyelemmel kísérni az aktuális árakat, vagy a maximális nyereséget érhesd el. Befejezés. Következő, kevert takarmány. Ó, az izé lesz a kevert takarmány, az állatoknak gondolom. A, hogy nevezik a izébe? Farming szimulátorba? Teljes takarmány keverék, ugye? TTK. Úgyhogy azt majd a következő részbe fogjuk. Ez az oktatóanyag menedzsment részét képezi. Tök durva egyébként, hogy ez így van megcsinálva, nekem ez nagyon tetszik. 35-nél tartunk, gyerekek. Ugye akkor a kevert takarmány jön, és utána akkor megint egy új szekció. Úgyhogy ez tök szuper, szuper, szuper. És akkor ez ennek kell lennie. Jó, hát akkor ez következő részben lesz, hogy ne legyen olyan ordinári hosszúak. És akkor utána mindenképp azt csináljuk, hogyha ezt végigtoltuk, akkor elvileg van itt valami fejezetek, 5 darab fejezet. Látjátok? Amiket elvileg így vetésből több betakarításig, szomszéd rétje mindig zöldebb. Ugye ezeket így végig kell neked csinálnod. Ezek ilyen szkenáriók, amiket így neked meg kell oldanod, és akkor utána tudsz majd elvileg karrier. Vállalod a kihívást és dolgozz keményen a játék tartalom, például nagyobb jármű, meg több számtöv vagy vállalat méretnek nevelés érdekében. Ó, ja, itt ilyen XP is, itt teljesen korlátlanul tudsz mindent venni, meg csinálni bármit. Itt meg rendesen fejlődsz, tehát gondolom úgy tudsz állokolni járműveket, hogyha megfelelő számú XP-d van. Ezt fogjuk csinálni agyba főbe, gyerekek. Na, köszönöm szépen a figyelmet, jók legyetek, csácsát!